Sziasztok, Zsolt vagyok! A mai videóban a DIY Show Winning Carnauba Wax nevezetű termékét fogjuk kipróbálni, mégpedig ezen a járművön, majd értelemszerűen először megtisztítom a kocsit, és utána pedig, amikor tiszta és száraz, akkor viszem fel a felületre. Értelemszerűen, mint általában mindenféle waxot meg hasonlót, minél kevesebbet érdemes felvinni, mert úgyis csak a közvetlenül a gépjárművel érintkező része az, ami kifejti a hatását. Ha felviszitek mint fél centi vastagon, amit nem lehet, de na, most egy kis túlzással, akkor értelemszerűen a túlnyomó részét vissza fogjátok törölni, és megy a kendőbe, nem csinál semmit. De legalább nehezebb kezelni. Úgyhogy kezdjük is! I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hey now, honey, I've been driving around in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I'll work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Jó, fiúk, lányok, ez egy kicsit sötét felvitelezett, ez van. Ez volt a DIY-nek a Show Winning Carnauba Wax nevezetű viasza. Mocskos új jó illata van, ez a pinyakoláda, ilyen kókusz és egyebek. Nekem nagyon adja a jelet. Egyszerű volt a felvitele, főleg így, hogy géppel vittem fel, meg főleg úgy, hogy csak tényleg vékony rétegben. Baromi egyszerű volt visszatörölni.
ahhoz képest, hogy viasz, szépen dobja a vizet, és gyönyörű fényt adott, és sikamlik a felület, mint a háborodás. Úgyhogy nyugodt szívvel tudom ajánlani, patika a cucc. Ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le én és hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!